Sziasztok, üdvözlök innen mindenkit egy újabb videóban. Itt vagyunk Eger felnémet állomáson, és most a kisvasút nyomvonalát fogjuk bejárni, ami innen indult eredetileg, a felső tárkányról van szó, ahol egyébként megindult a közlekedés nem is olyan régen. Úgyhogy el fogok menni kisvasutazni felső tárkányba, viszont be fogom járni azt a vonalat, csak itt át kell menni majd a túloldalra, ahonnan eredetileg indult az egész kisvasút. És akkor átjöttünk itt a túloldalra. Valahol itt a bokor mögött, itt a fáknál volt a kisvasútnak az egykori végállomása. Itt ilyen rengeteg lakodóvágány is volt, mert az erdészet itt lakotta a fát. Illetve ameddig a Dolomitot bányázták, addig azt is ide volták, hogy itt volt a nagyvasúti átrakó. És itt volt nagyvasúti kapcsolata a felsőtárkányi kisvasúttal. Egyébként itt most bicikliút van fölfestve, úgyhogy errefele lehet menni, de itt mindjárt jön a zömítedület. És egyébként látjátok, hogy most is állnak itt bent kamionok, rönkökkel megpakolva, hát a faszállítás az most is megy, és a nagyvasútra való átrakás is, mondom, zajlik errefele. A Dolomit bányászat valamikor a 80-as évek elején szűnt meg, és 1984-ben szedték fel a felnémettől a felső tárkányig tartó vasúti nyomvonalat. Egyébként abból több kiágazó szárnyvonal is volt különböző bányákhoz, meg erdészetekhez. És hát ugye nyilván erdészet egy volt, de ahol a fát lakották. 1984 volt az utolsó, amikor a nagy vasúti kapcsolatot végre felszámolták. Viszont később a kisvasút egykori nyomvonalára épült a bicikliút. És egyébként már a közút az már korábban lobbizott a vasútvonal felszerelése mellett, mert közvetlenül a közút mellett volt. És úgy gondolták, hogy nem elegendő a távolság, tehát ők először az amiatt lobbiztak, hogy helyezzék át távolabb a közúttól a kisvasutat, viszont miután a Dolomit bányászat megszűnt és már csak a falakodás maradt, ugye a lecsökkent forgalom miatt úgy döntöttek, hogy ezért nem éri meg a kisvasutat áthelyezni, ezért inkább felszedik. És mindjárt elérünk oda az út végéig, amelyről jöttünk. És látható, és itt jött a kerékpárút, az kiépült az egykori kisvasúti töltésre. És mindjárt majd mutatok képeket a fentről.hu-n, ahol még látszanak itt a vágányok az aszfaltba. Itt 1980-as képek vannak innen, ahol jól látszik, és 1990-es a pedig már azt, hogy már nincs meg a vasút. Tehát innen már jobban látszik tehát Szilvásváradi vonal, itt az iparvágány a kőbányába, és bizony itt majd mindjárt bevágom ide a képet a fentről.hu-ról, hogy itt így ívesen látszik egy aszfaltban lévő sínszál, amelyik viszont a kisvasutat mutatja, és arra fele ment tovább felső tárkány fele. Így gyakorlatilag a közút mellett nyíl egyenesen. Felső tárkány beltegletén viszont lesz majd benne egy elkerülő nyomvonal. Ennek a történetét majd, ha odaértem, elmondom. De itt most az 1984-ben, persze hoppá, és ott van egy borsodvolános busz, legalábbis ex-borsodvolán szinten. És bizony látjátok, hogy itt az egykori kisvasút nyomvonalán megyünk. És innen felső tárkányig tovább. És ezt nézitek, itt az első átövesz. És bizony ez volt a kisvasút nyomvonala. Sajnos nagyon bagazosodott, hogy jobban nem tudom megnézni. És bizony itt ment. Innen nyíl egyenesen, mint látjátok, ment tovább. És akkor időközben felső tárkány, és itt ment a bicikliút, vagy hát a kisvasút egykor, a túloldalt. Úgy ugye most már bicikliút, de egy kereszteződéssel odébb vége van, és átvezették ide. De itt jött át a kisvasút, és mindjárt mutatom a nyomvonalát. Tehát itt ment tovább, hoppá. Na, miféle állat volt az? De már meglépetted. És adódik a logikus kérdés, hogy miért építették így errefel egyik ilyen kanyargósan a kisvasutat, amikor körülbelül egy olyan 2-3 kilométerre így nyíl egyenesen ott van a végállomás. És a kérdés az jogos, de eredetileg ez így is épült. Tehát itt van nyíl egyenesen, és
ugye itt emelkedőben a kis vasút, tehát végig az erdőből itt lefele lejtett. Szóval ezt még úgy használták ugye régebben, kihasználva azt, hogy így végig felnémet fele lejtett, hogy a mozdonyokkal felhúzták a kocsikat, és miután fával meg lett lakva bent az erdőgazdaságba, meg ott ugye nyilván az erdőbe, akkor ugye egy fékezővel leengedtek több kocsit összekapcsolva, ugye görpályás üzembe, és akkor így végig lefelé kurították, és itt, mivel itt végig itt a falu belterületén vezetett, ezt a lakosság egyre nehezebben tolerálta, sok volt a gázolásos baleset, ugye nem is elsősorban ugye embereket gázolt, mert ugye a fékezők azok kolompoltak, tehát hogy figyelmeztettek, hogy jön a vonat, sőt még a gőzüzem kezdetén még azért a lovas is szaladt a vonat elő, tehát az angliai módszer megvolt, hogy a lovas is ment és figyelmeztetett mindenkit, hogy vonat fog jönni. De állatokat, főleg teherneket rendszeresen gázoltak, és emiatt a falu fellázadt a lakosság, és a 30-as években ezért kiépült ez a falut elkerülő nyomvonal. Ja, akkor még nem volt ennyire beépítve, mint most, tehát mondom, itt ebben az utcán még voltak házak. Ez még a 70-es évekbeli légi fotón is látszik, viszont beljebb már nem. Azóta már látni fogjuk, elmegyünk arra, az is beépült. De akkoriban ez a falut elkerülő nyomvonal, ez így épült ki, és van benne egy-két flikflakkos kanyar is, mert ugye nyilván az volt az ér, hogy minél hamarabb elkészüljön, hogy a falu belterületéből ki lehessen vezetni a kis vasutat. És hát emiatt ilyen gyorsaság szempont volt, tehát nem vágták le ezeket a kanyarokat, hanem ahol lehetett, úgy építették. És a kerékpárút, és most ezt a nyomvonalat követi. És itt pedig egy kerékpáros pihenő épül. Akkor Hofi által szabadon, ebből a térképről a dolgozó nép meg tudja azt, ami rátartozik, a semmit. És még mindig az egykori kisvasút nyomvonalán újra hasznosított kisvasúti híd, ami a vonatoknak jó volt, az jó a gyalogosoknak, meg a kerékpárosoknak is, mellette a közúti híd. És ilyen jól kivehető a nyomvonal, egyébként a bicikli út itt végig a nyomvonalra épült, úgyhogy nem lesz nehéz követni. És itt kanyarodik el a mostani kisvasúti végállomás felé. És hamarosan következik az erdei szakasz. És itt az erdőszéli szakasz, az emelkedős része. Egyébként innen végig emelkedő, egészen a végállomásig. És látjátok, kisvasút nyomvonala. És itt tovább be az erdőbe. Egyébként fentről.hu jól látszanak itt a sinek, vannak mikor korabeli régi fotók, majd vágok be egy párat. És amiről beszéltem korábban, hogy akkoriban itt még nem volt beépítve ez a környék. Igazából még 40 évvel ezelőtt is itt még nem volt semmi, csak pusztaság, meg erdő. Tehát ez tényleg egy olyan falut elkerülő nyomvonal volt. És akkor az erdei szakasz. Nézzétek, hát kisvasút egykori nyomvonala, még mindig. És talán eddig ez a legszebb szakasz, ahol jártunk. És persze az új nyomvonal is úgy épült, hogy emelkedő legyen. Ugye a görpályás üzemet fenn lehessen tartani. És hát így haladunk éppen a mostani végállomás felé. És akkor itt van vége az erdei szakasznak. Itt a focipályát megkerülte egykor a kisvasút, és itt ment tovább. Úgyhogy szerintem itt mögöttem már ott lesz a végállomás. Nem vagyunk már messze. És itt volt egy lejtős szakasz, tehát akkor itt nem görpályáztak mégse. Kerékpáros pihenő, és ott, ahol a bicikliút vége tábla van, na addig vannak meg a sinek, de mindjárt közelebb megyek és megmutatom, és egyébként itt is láttok egy pár kisvasúti betonaljat. Tehát bizony ez még a vonalfelszedésből maradt és hasznosították itt újra. Tehát itt van az ütköző, bak eddig maradt meg kihúzó vágányként a kisvasút. Mindjárt megnézem közelebbre, mert itt úgy tűnik, hogy a sineket nem cserélték ki ezekbe, ezek 9 kilós sinek. Tehát volt felújítás, de ezek szerint ezt a vágányt nem nagyon használják, tehát szerintem nem. Ezt nem újították fel, és itt van, látjátok, az ütközővak. És már bent áll a szerelvény, ez fog majd kitolatni. És még kín van a tavalyról a tábla, hogy nem közlekedik. De most már 2023 van, mikor ezt a videót felveszem, és bizony most.
9 óra 35-kor fog indulni, tehát szerintem hamarosan kitalat a szerelvény. És ez viszont nagyon el van találva. Fából van itt az egész, itt a sinek is fából vannak, itt ez a C50-es is fából van kifaragva. És nagyon ötletes. Működő vonalon, fel a Stimmelsház igazvezető vágánynál, és egyébként itt van egy vágány, ami kimegy a tósznak a széléig, és ott egy ütköző vakba végződik, és hát akkor ez a vonalbejárás ennyi lett volna a nem üzemelő szakaszon. Üzemelő szakaszon lesz majd egy külön videó, amikor utazunk rajta, úgyhogy köszönöm, hogy ezt is megnéztétek, sziasztok!